Sziasztok, kozákok! Előző videómban elkövettem azt a hibát, hogy nem néztem, mik a célkitűzések, mik az objektívák a játékban. Így gondoltam, hogy támadjuk be a franciákat, és hát legyőztük a franciákat, ők voltak a cél. Kész. Én több harcra számítottam. Saving Turin. Duke of Marlborough. Duke of Orléans. Jó van. Ismét egy franciák elleni kampány. Érdekes, hogy a törököket egy kicsit a háttérbe raktuk. Nagyon érdekes. Na, szépen meg elkészített csatamező. Ez talán a Kozáv 2-be is beleillett volna. Na. Jó. Be kellett, hogy töltödjön. Na, itt tulajdonképpen az volt az egészben, hogy hát a franciák mondták, hogy készen állunk az ütközetre. A velenceiek is. Jó, hát a dobosokat megkaptuk, hát... Dobosokat? Igen, megkaptuk itt is a dobosokat. Jó, a dobosokkal az a célunk, ahogy láttam, hogy felfedezzük. Felfedezzük a francia pozíciókat. Kicsit előrébb hozzuk, hogy ugye lássuk a franciákat. Na, és ott mi van? Ott is vannak franciák, még előrébb hozzuk. Multiple retken mondjuk is van. Jó, itt elvétve találhatóak franciák. Ezt itt megállással kényszerítjük. Jó, itt még vannak dobosaink. Fedezzük fel az ellenség pozícióját, hát ő még jöhet előrébb. Srácok, azt kell, hogy mondjam, ez szép csata lesz, hogyha ránk bízzák. Gránátosok, muskétások, dragonyosok, cuirasszírek, akiket annyira azért nem szeretek. Ugye a cuirasszírek egyből lepattannának innen. Szép muskétás sorfalról. Hát itt az... És az a baj, hogy ágyúink viszont nincsenek. Ez viszont egy komoly probléma, hogy nincsenek ágyúink. Itt lehetetlen lenne. Tehát ez lehetetlen ezt a részt feltörni. Ugye a jelentős száma ágyú miatt, ugye ott a multi barrelet cannon, nem így próbálkozunk. Ez már egy könnyebbik rész, viszont két hovicer. Hát, még ez sem szerintem. Ezért van az, hogy fedezzük fel, hogy mit lehet csinálni, mert itt át is tudnánk menni. Itt ugye pár chasseur van, lehet, hogy a hátukba tudunk kerülni, és annak köszönhetően viszont szépen meg tudjuk őket lepni. Rendes gránátosok, jó. Tovább megyünk. Egy egész arcvonal, ahogy látom. Na-na. A nemzetközi dobos egyezmények értelmében nem bántatjátok a dobosaimat. Azt kell mondjam, hogy hát ez a itt főállás...
erős. Ez is erős az a helyzet. Nagyon jól. Nagyon jól kialakították a védelmüket. Na, és ennyi nem elég a játéknak. Akkor elmegyünk erre a dobosra, hogy mit szólna. Hát tulajdonképpen felfedeztük az ellenség pozícióját. Az, hogy itt is vannak. Lehet, hogy érdemes ezt arra venni. Ha viszont itt nézem... Hát ez a domb. Ez a domb. Ez a domb, igen. Ez a domb sokkal jobb, mint a többi. Már csak azért is, mert sok a pikás egység. A sok pikás egységnek köszönhetően nekünk is van pikás egységünk. Viszont van cujrászír egységünk is. Ítéletünkkel sikereket, illetve apránként felőrölhetjük őket. Főként akkor, hogyha tudunk ágyút szerezni. Na. Jó, kaptunk egy lovast is. Most veszem észre egyébként, hogy ez a lovas is a miénk. Térjünk ide a főhadiszállásra, hiszen felfedeztük őket. Egy dobosunk még tart ide. Na, mondó vagyok, hogyha ez elmegy idáig, akkor jobban látni fogja az odaláti területeket. Ajajajajaj. Az biztos, hogy őket egy kisebb puszárohammal szét lehet szedni. Azt érzem, hogy... Gentlemen! Azt írja, hogy a számok a mi oldalunkon állnak. Tehát, hogy számban felülmúljuk őket. Ez viszont nem igaz. Nem igaz, mert szerintem sokkal jobbak ők számban. Jaj, így akart átmenni. Gratulálok. Szerintem számban ők sokkal jobbak. Jó, ezekkel a dragonyosokkal itt szétkergetem. Éjszakon a császszőröket. Megnézzük, hogy itt mit tudunk csinálni. Illetve... Hát itt értelmetlen belemenni. Pont az északi seregeket kaptam meg. Poroszok. Itt érdemes. Itt érdemes beléjük szállni. Jó. Előbb azt írták, hogy riadót fújhatnak. Ez viszont nagyon jó, nagyon jó, nagyon jó. Nagyon jó között az ágy, hogy erre jönnek. Ez viszont nagyon jó taktika akkor. Dismiss Squad. Igen, azért kellett ez a Dismiss Squad. Szétszedem, mert nem akarom azt, hogy oda megyünk jó páran. Jó, Kartácsocsi. Áj! Na! Azt csináljátok, amit én mondok, hát nem igaz.
akkor legalább lőjétek el magatokat. Á? Na, ezt nem szeretem a játékban, amikor ugye egységek úgy meghazudtolják magukat, vagy mi, hogy mondjam. Tehát, hogy nem azt csinálják, amit én akarok. Viszont akkor, hát ugye csak 40 eszkad. Hú, az szépen mellé lőtt. Kell nekem egy vállalkozó kedvű dragonyos. Az miért nem az? Jó, ennyi. Jó. Menjetek hátra. Ezek a rohadékok csak... Jó! Ó, ez tökéletes számunkra. Viszont akkor védjétek. Jó. Ez a kis kiruccanás azt jelenti, hogy kettő ágyút nyertünk. Ez a kettő ágyú. Hát szétbontom itt a formációt. Ez a kettő ágyú, pedig igen, azt jelenti, hogy könnyen győzhetünk. Nehéz az ágyukkal ugye célozni, tehát ahogy mondjam, igazából automata célzásuk van. Ugye általánul, hogy ez a multibarrelet canon azért mindenképpen menjen ki. Tehát essen ki tőlük. Az a baj, hogyha átjövök a dragonyosokkal, hogy egy kicsit meglövöldözöm őket hátulról, akkor egybe jön ott a francia lovasság. Tehát ugye a ágyuk... Megpróbálom innen lődözni őket. Hát persze, nem a... Annyira nem lehet, úgyhogy szembefordítjuk. Azért kicsit megpróbálom, hogyha átjövünk, akkor automatikusan? Automatikusan jön a lovasság. És dragonyosokkal, tehát veszélyes üzem. Azért ezt a headchassert még kiszedjük, hogy azért tudja, hogy ki itt a Jani. És én amondó vagyok igazából, hogy itt kellene mit kezdeni. De most, hát kezdünk itt. Megvárom az első pár száz ágyülözést. Na jó van, az ágyuk leletek tisztítva, ahogy látom. Mert 4 darab orosz. És ez 4 darab osztrák gránátos egység. Egy darab cuirasszír egység, ennyit bíztak ránk. A cuirasszírek abszolút nem jók ide. Na. Próbáljuk meg ezt kilőni. A multibarrelet canont. Illetve nekem már az is könnyedség, hogyha egységek többségét is sikerül kiszedni. Ugye itt a muskétások, a pikások azok maradhatnak, a gránátosok, de javarészt a muskétások jelentik itt a legfőbb problémát. Az ágyuk mellett. Ha sikerül az ágyukat kiszedni, az nekünk csak jó. Oh, srácok, gyönyörű. Gyönyörű. Sikerült a multibarrelet canont kiszedni. Akkor itt a... Jó, az is sikerült. Ha sikerül a hovicert is kiszedni, akkor ez már egy félig nyert ügy. Akkor kicsit ide lőjetek. Eddig 24 egységet sikerült, ugye itt látható a készszámba. 24 egységet sikerült megölniük. Valóban ide lőj, ágyukám. Jó. Vagyis nem jó.
Egyelőre. Fogom nézni akarom a lövéseket. Hát ez mellette volt, viszont nem sérült meg. Nullásokra rátesszük. Mindegy, ha legalább nem találjátok el az ágyút, egységeket találjatok. Bár ugye így könnyű mondani a gépnek. Mert legalább azt a hovicert ki kellene szedni. És akkor kettő darab muskétás egységgel már merek menni előre. Eddig 48 halálos áldozatot szedtek az ágyuk. Ez a lövés sorozat, ez valahogy nem sikerült. Ezt kellene eltalálniuk. Jó lett volna a harmadik ágy, és ha megszerezzük. Bár ez is az én hibám volt. Aha, jó, megvan. Akkor most próbáljuk a gránátosokat egy kicsit. Ja, csak a dombolda, lehet, hogy a dombolda fel fogja fogni a ágyú lövedékeket. Hújj! Nagyon elment. Srác, te kilőtted a pályáról. Mehetsz baseballozni. Jó. Azt mondanám, hogy 100 egységig meg se álljunk már, mint a ágyú ölések tekintetében. Hát a pap az ki van mentve a halál alól. Viszont ugye azt nem tudom, hogy a csata lefolytatása az hogy megy. Mert ha értitek, csak mi támadunk. Várjál, command officer, bring a messenger, huszár, to commanders, the general. Aha, magyarán megindíthatjuk a... Igen, tehát itt is ez jön az előző videóban, hogy el kéne olvasni. Jó, ők ketten induljanak. Mindenki induljon, aztán... Atak. Hát mit tudunk csinálni? Mindenki kezdjen el frontálisan támadni. Én is hiszem a poroszokat. Amit tudunk, kilövünk belőlük. Áták. Jó. Mindegyik sereg... És a többi? Srácok, ne vicceljünk, mindenki induljon meg. Jó, meneteljünk. Hát akkor kezdődjék a harc. Ez az. Ezek jók, hogy félre koncentrálnak. Viszont jöjjenek a muskétársaink is. Ez nagyon jó. Eddig kicsit sajnálatos. Jó, támadjatok fel. Ahogy látom. Gyertek ki, gyertek már. Jó, a poroszokkal megnyerem itt a közepet. Ó, most nálam is már kezd szaggatni a játék. Ugye még nincs teljesen optimalizálva az a helyzet. Na, és az a lényeg, hogy
tényleg, hát átmentünk rajtuk, mint kés a vajon. Persze azért kellett egy előkészítő. Kellett egy előkészítés, zárgyűz. Mert a... Mert ha csak ugye neki megyünk úgy, ha a multibarrelet canonnak, akkor ennyi. From the south. Jó. Jó, hát ez nem a mi gondunk. Mondjuk meg őszintén. Nekünk most az a dolgunk. Az a dolgunk. Hoppá! Access Relation Address. Kozák Exe. Csodálatos, de tudjuk folytatni a játékot. Jó, megindultak a velenceiek. Jó, csak... Keletről jönnek a vadászok. Tehát... a császőrök. Velük tudunk foglalkozni. Vagy őket hívják vadászoknak? 18. Igen, ez kevésbé jó, mint a huszárok. De én is próbálom a Cuirass szíreimet délre vezényelni. Dragonyosokat átrakom a kettesre. És próbálok segíteni a haveroknak. Az egyes az meneteljen. Jó, igen. Aj, újabb roham jön. Újabb erősítés. Jó, jó, tehát ahogy megkaptam. És a velencéjét most már átálltak az oldalunkra? Vagy mi történt? Hát ugye a velencéjek eddig is a mi oldalunkon voltak. Na jó, van, nyomuljuk akkor előre. Tehát a velencéjek, ha kell, akkor... De mondtam, gondoltam, hogy császőrök jönnek. Jó. Hát a franciákat nagyon szépen ugye háttérbe kényszerítettük. Viszont azt nem értem, hogy ezek a gránátosok miért estek ki a egyes formációnkból. Hoppá, fiúk éjszakról is jönnek. Uha. Hát a porosz társainknak annyi. Dragonyosokba bízhatunk, illetve még bennük. Jó, a pikások, hál' Isten. Kicsit elterelik. Jó, addig meneteljetek. Na! Ennyi volt a csata, mint láthatjátok. Ugye Itália milyen kis, illetve az egész térképet megkaptuk, tehát felfedezésre került. Ez azt jelenti, hogy ez a misszió, ez rövidebb és egyszerűbb. Egy kicsi előkészítő lövések kellenek, ugyanis ott a éjszakon a multibarrelet canon azért hatalmas veszteségeket okozott volna a számunkra. Így érdemes az alábbi módszerrel, ugye a minitérképet nézzétek, ott mutatom, hogy így fölmegyünk a dragonyosokkal, kiszedjük itt a vadászokat, vagyis a császőröket, megszerezzük a kettő vagy három canont, ugye itt vigyázni kell a lovassággal, mert visszafoglalhatják, viszont a lovasság visszamegy, akkor te mehetsz vissza a canonért,
tehát nem is érdemes fölrobbantani. Így az ágyukat vissza tudod vinni, kicsit meglövöd azt a szárnyvonalat, kilövöd az ágyukat, és már nyert ügyed is van. Na jó, hát ez a kampány misszió ennyi volt. Srácok, köszönöm a figyelmet, hamarosan következik az új. Addig is jó játékot kívánok. Sziasztok!